Újra itt vagyunk, srácok. Kicsikét beljebb merészkedtem. Itt ott az eső. Nem tudom, hogy mi. De fél valamitől. Pedig nem tudom, hogy mitől kéne. Én attól félek, drága tudom, hogy meg is Várjál. Hol megyünk ki? Ez nem csalám. Nem. És ez? Nyúljál hozzá nyugodtan. De nyúljál hozzá tovább. Fogd meg. Ja, jó. Vedd el a kezed. Mutasd. Nem büszke? Tudj? De amúgy gyere már is. Annál csalán, gyere. Mutatom a hazafele utat. Gyere. Itt vagyunk még, srácok. Megyünk egy őrült helyre. Oda, úgy, oda. Na, visszajöttünk. És where we go? Here we go. Menjünk vissza oda a Tarjányi vendégházba. Most is ott vagyunk. Ja, mondjuk, hogy ja, csak a területén. De én azt mondtam, hogy be a Tarjányi vendégházba. Gyere csak ide. Figyeljetek! Add ide a kezed. Add ide. Fordítsd meg. Úgy ér. Jó. Na, figyeljetek. Megy az. Akkor kit érdekel az. Na, itt vagyunk, srácok, egy újabb helyen. Gyere! Én arra nem megyek el. Jött. Vaku. Na, sziasztok!